Hát igen, ez vagyok én. Egy 22 éves hülye gyerek, aki elköltözött és visszatért a YouTube-ra. És igen, jól látjátok és jól is halljátok a vízhang miatt, nincs semmi konkrét. Kivéve ez a konnektor. Na jól van az, hogy nincsen semmi az vicc volt. Igazából csak a nappali nincs ott még nagyon berendezve, ezért visszhangzott ilyen faszáló. És hát rengetegen írtatok, hogy legyen valamilyen fajta room tour vagy house tour, de a room tour mellett döntöttem, azaz fent az én szobámat meg fogom mutatni nektek, mert úgy gondolom, hogy az egész ház egy kicsit olyan privátabb szféra, és az nem azt jelenti, hogy nem fogok soha videózni a házban, most is ezt csinálom, hát le vagyok ülve a kanapéra. Olyan okos vagy, te olyan kurvára okos vagy. De nem tudom igazából az emberek kíváncsi, aki arra, hogy például... Itt szarok minden reggel ezen a vécén. Vagy esetleg minden reggel ezzel az ajtóval keltem fel a szomszédot. Vagy esetleg arra, hogy... Itt vágom fel a jó kis székhőszalonnámat. Ami mellé megiszok még mellé egy kis... Na jó, ezt azért nem csinálom. De azért a szalonna az finom. És tudjátok, hogy még mi finom? Az, amikor ennek a baromi nagy hajónak a lövedéke telibe találja a te kis hajóra! Viccet félretéve köszönöm szépen ismét a World of Warships-nek, hogy támogatták a mai csodálatos videónkat. Ez egy hajókkal teli háborúzós game, ami unaloműzésre teljesen tökéletes, ha egy másfajta játékra vágysz. Plusz pont, hogy teljesen ingyenes az egész, letöltheted bármikor. Hogyha most megnézed a leírást, és azon a linken keresztül regisztrálsz, amit oda bevigyeztettem, akkor kicsit menőben indulhatsz el a játékban, ugyanis kapsz egy pár szaftos bónusz. Mint például 2,5 millió kreditet, 7 nap prémiumot, 2 darab hajót és még pár epic dolgot. Szóval, ha érdekel egy játék, amiben sok az izgalom és a versengés, plusz ha tetszik neked a háborúzós feeling, és amit a haverokkal is nyomhattok éjjel-nappal, akkor próbáljátok ki a World of Warships-et. Link a leírásban. Hát akkor kedves nézők, nézzük is meg a lényeget, azaz az én szobámat. És igen, Orsival, a barátnőmmel költöztem ide, ezért is van így elkülönítve nekem egy ilyen kis dolgozó szoba, ha lehet ezt így hívni. Ahogy belépünk az ajtón, ez a látvány fogad. És tényleg lehet érezni, hogy... Van hely levegőzni! Ez a jó anyag. Na jó, én azt mondom, hogy haladjunk erre. Itt először is, amit látjátok, van egy gyönyörűséges komód, amire tettem egy pár növény dizájnosan, mint például ezek a cuki kaktuszok. Hát nem látjátok, milyen édesek, te jó ég, megeszem a zúzájukat. És igen, ez a Lemmy Face-szerűség, ez egy easter egg. És emellett ide a falra felraktam a 100 000 feliratkozóra kapott kis táblácskám a YouTube bácsi által. Jól van, nagyon szépen állsz, jaj. És esetleg, ha akarjátok, megmutatom, hogy a komódban mik vannak. Igazából tök unalmas dolgok, kacatok, szerszámok, fiókokban is különféle eszközök, kábelek, töltők. És esetleg ebbe a szekrénybe vannak érdekesebb dolgok, mint például itt van egy 2875-ös objektív, amit legtöbbször vágóképekre használok, fotózni használom, és legtöbbször a facecamom a gaming videóknál ez az, vagy bármilyen leülős videót, amikor csinálok, ezzel szoktam felvenni. És mellette szokott lenni a nagy látószögű 16-35-ös vlogoló lencsém is, és ezt tényleg nagyjából csak arra használom, amikor így pörögni kell, kicsit vlogolni kell erre arra. Másodlagos kamera, GoPro, tartozékok, aksi, és aki esetleg kérdezni, honnan ez a gyönyörűséges bútorzat, én rendeltem, többnyire én is szereltem össze. Jó, van, amivel besegítettek haverok is, amit nem is nagyon szépen köszönök, de az elején én csináltam a legtöbb munkát vele is. És ahogy kezdtem haladni vele, kicsit kezdtem örvendeni, és nagyon elkalandoztam abba, hogy boldog vagyok, mert már mindjárt kész van a bútorzat, úgyhogy kb. Ez történt. Hát igen, ilyen, amikor fog a hülyeség. Isten, de hülye vagyok. De hülye vagyok. Mert mi? Megváltozott a menet irány, mert mi a f***? És itt fennebb van egy kis polcocska, amit próbáltam nagyjából minimalistán és dizájnosan elrendezni. Itt lenne a plusz Among Us karakterem, amit Csokitól kaptam még karácsonyra, ami szerintem még mindig király. És hát ez hogy magyarázzam meg? Nagyon rég csináltam, és úgy gondoltam, hogy itt jól fog kinézni. Hát nézzétek meg! Hát milyen cuki feje van ennek is, egy cuki gyillöbügyillöbügyillöbügyillöbügyá. Itt van egy trash, olyan trash, mint én.
Egy kis konnektor, és itt mellette kettő darab ring light. Az egyik szimplán fehéren, a másik pedig RGB, szinte minden szint lehet állítani vele. És hát akkor már majdnem itt vagyunk az izgalmas résznél, de előtte megmagyarázom, hogy mi ez a csodálatos leszigetelt fal, hogyha leszigeteltnek lehet ezt nevezni. Szóval annyi, hogy ezt az anyagot is rendeltem, és annak érdekében ragasztottam fel a falra, hogy azért próbálja meg csökkenteni a vízhangot, de leginkább azért, hogy szigetelje a hangot. Tudjátok, hogyha esetleg Minecraftban ordítozni kell, akkor ne hallja a szomszéd! Ezt tuti meghallotta. Na de akkor végre nézzük is a setupomat, ahol gémelni meg dolgozni szoktam a gépen legtöbbször. Először is itt van egy csodálatos szék, amit nemrég rendeltem, és elképesztően kényelmes volt már elsőre is beleülni. Szóval semmi extra, végre úgy érzem, hogy beszereztem egy elég premium feelingű széket, és egyszerűen tényleg a lényeg az, hogy nagyon kényelmes, és nagyon is jól néz ki szerintem. Azt hiszem, hogy rosszul van. Na de akkor nézzük, hogy mi van az asztalon. Ami először is szúrhatja a szemeteket, az az, hogy van itt egy állvány, amin nincs semmi, ugyanis ez a kamera, amivel most videózok, ez szokott ezen az állványon lenni. Valahogy az én nézetemből így szokott kinézni, pontosan ezzel az objektívvel szoktam a facecamot is venni általában. Most nagyon nem akarok kitérni semmilyen kamera specifikációkra vagy objektív specifikációkra, mert ez a videó nem épp arról szól, de azt hiszem, hogy van már két éve, hogy például ezt a monitort használom, ez egy egyszerű 144 Hz-es Asus monitor, egyszerűen célnak megfelelő, nagyon jó játszani is, de együtt a dolgozni is rajta. Van egy SteelSeries fülesem is, amiben nagyon kiszeretném azt emelni, hogy nem elég, hogy szerintem nagyon jól néz ki, legalábbis nekem nagyon tetszik a dizájna, de eszméletlenül könnyű és kényelmes, szóval ha órákig el kell valaki dolgozni a gépen és ezt a füles használja, egyszerűen én még egyáltalán nem éreztem azt, hogy nyomta volna a fejem vagy ilyesmi. Akkor nézzük meg, mi van itt. Mikrofon. Ez a mikrofon is már bőven több mint két éve szolgál nálam. Erről sincs nagyon mit sokat mondjak, célnak megfelelő kondenzátoros USB mikrofon, ez kell nekem a videózáshoz. Van még itt egy Logitech billentyűzet, ami szintén ilyen szürkés dizájnú, fémes alapja van. És esetleg, hogyha az ember úgy dönt, hogy rage-elni akar, azt is megteheti, mert nem törik szét, bár ez nem garantált. Akkor ami teljesen vadi újja az asztalomon, ez a szép nagy egérpad, és ezen van az én újonnan beszerzett SteelSeries egérkém is, ami egyszerűen fantasztikus, dizájnilag is, feelingileg is, anyagilag is, tehát minden egyszerűen, most tényleg azt kell mondjam, hogy minden perifériámat egyszerűen imádok. És hát akkor következzék az egyik kedvenc dolgom ebből a szobából, várjatok, ezt más szögből kell megmutassam. Ez epic! Ne tudjátok meg, hogy mennyire, de mennyire rég vágytam egy olyan asztalra, amit fel, vagy le, vagy középre, vagy tök mindegy, de merre, de valahol lehessen állítani, hogy nem mindig ülő helyzetbe kell rajta dolgozni. És hát rengeteg, de rengeteg kábellal járt ez a setup összeszerelése, én amennyire tudtam, megcsináltam így, de ez végülis nem olyan lényeges. Inkább jön ez a fehér bíz. Na ebbe viszont van vas. Konkrétan itt most nektek a képernyőn mindent kipakolok, hogy lássátok, ezek a dolgok vannak benne ebben a gépben, úgyhogy az utóbbi időben nagyon, de nagyon sokat nem változott, esetleg bővítettem a tárhelyet, meg ilyesmi, és videókártyát cseréltem, bár azt az Instagram követők már rég tudják, hát ezért jó követni Instán, néha tudni egy-két ilyen infót. A gépház az változott, ilyen fehéres, szürke dizájnot választottam a Corsair-től, ami egyszerűen szerintem hihetetlenül jól néz ki, legalábbis az én szemszögemben, nem tudom, nekem nagyon tetszik a dizájnja, és teli van leddel a gépem. Tudjátok, hát ha ledes a gép, az plusz FPS! Persze, fiam! Na de akkor ennyit erről a részről, nézzük, hogy jobb oldalra mi van, amit látjátok, egy babzsák van, ami igazából... Pontosan így kell lazulni. Úgyhogy akkor menjünk még jobbra, itt, amint látjátok, van egy kis székem, egy táskám, több lényegtelen dolog. Itt, ami lényegesebb, ez a két szép szekrény szerintem. És jó kis üvegpolcok is jártak vele, ahova többnyire legót raktam erre a felére, mert szerintem egyszerűen baromi jól néznek ki. Úgy nagyon nem tudom, hogy mit mondhatnék így a szekrényekről, hát felraktam pár cuccot, hogy jól nézzenek ki. Ó, és majd elfelejtettem, hogy bevágok nektek esti viszonylatokba, hogy hogyan is néz ki ez a két polcocska, mert hát nem elég, hogy üveget is adtak hozzá, hanem konkrétan ledes világítással van ellátva. Nos, hát akkor úgy néz
érzem, hogy körbe is mentünk a szobába. És tudom, sokszor hallottátok, de hatalmas, hatalmas köszönet nektek, mert nyilván nélkületek ez nem sikerült volna, nem csak ez a szoba. Akkor már remélhetőleg közbe-közbe lesznek videók. Addig is, ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok, ha nem vagytok, és akkor találkozunk legközelebb. Szevasztok, legyetek jók!